Derékfájdalmakkal küszködők, figyelem, Simonfi Ágnes Pilates edző segítségével, akit nagy-nagy szeretettel köszöntök, valamint néhány mozdulat sorral remélhetőleg vége lesz hamarosan a kínszenvedéseknek. Mennyi idő kell ahhoz, hogy mondjuk a derékfájdalmat ezzel a technikával enyhíteni tudjuk? Én azt gondolom, illetve a vendégeimben is azt látom, hogy már egy-két alkalom után is sokkal jobban érzik magukat. Tehát ezt József Pilates, ugye a módszer kifejlesztője mondta, hogy 10 alkalmat érzel, 20 már látszik, 30 után meg olyan, mintha egy új testet kapnál. Hát akkor vége a beszélgetésünknek tulajdonképpen. Úgyhogy tessék, neki lehet állni. Na jó, de azért a részletére bontsuk le, mi ennek a technikának a lényege? Láthatóan mozdulatsorok vannak, igen, amit talán más tornaórán is az ember elsajátíthatna, de mégsem. Mit szeretnél hallani? Az unalmas definíciót, vagy azt, nem, hogy azt mit kaphat? De pont azt nem. Oké, akkor mondom, tehát ettől lehet kockás hasad, nagyon szép vékony derekad, olyan popsid, amire mindig is vágytál, mint a Pippának, és fit hátad. Tehát a gerincre nagyon jó hatással van. Na most én azt hallottam, hogy ez nem csupán egy mozdulatsor, hanem az, hogy itt harmóniában van test és lélek együtt, sőt, még a légzéstechnikát is beveszítek. Igen. Egyenletesség, fokozatosság és egyéni módszer kombinálva légzéstechnikával. De ne az unalmas részét. Igen, tehát én azt gondolom, hogy a légzést így külön kihangsúlyozni, mi mindig azt mondjuk a vendégeknek, hogy lélegez. Tehát a tested úgy is érzi, hogy mikor esik jól beszívni a levegőt, mikor esik kifújni. Nyilván amikor előre hajolsz, akkor nem esik jól belélegezni, tehát akkor fújt ki. Mert hogyha nagyon kihangsúlyozzuk a légzést, akkor a vendég egy idő után már csak arra figyel, hogy mikor be, mikor ki, és megakad a mozdulat. Tehát a légzés a mozdulattal együtt áramlik, illetve a mozdulat a légzéssel. Úgyhogy én nem szoktam kezdőknél ezt külön nagyon kihangsúlyozni, de valóban később ennek is eljön az ideje, amikor így nagyon ráhelyezzük a hangsúlyt. Vegyünk mondjuk egy tipikus példát, mert talán úgy közelebb kerülünk a nézőkhöz is. Mondjuk valaki szülés után felszedett 15-20 kiló. Nem rólad beszélek, mondjuk beszélek rólam, de mondjuk én nem szedtem fel, de mondjuk 15-20 kilóval nehezebb, derékfájdalmai is vannak. Ezzel a technikával mondjuk hány hónap, azt nem mondom, hogy kínlódás, de hány havi vagy hány heti edzés után hozható formába a hölgy, és nem csak a fogyásról beszélek, hanem nyilván a derékfájdalomról is. Oké, amikor azt mondtam, hogy én azt azért mondtam, mert az én harmadik gyermekem az 8 hónapos most. Tehát nekem ez nagyon élő, ez a... És akkor te vagy az élő példa? Hát én magamon is használom, a keresztcsontomat rettentesen tönkretette ez a harmadik várandóság, mert ő a harmadik gyermekünk. Tehát én nagyon jól érzem magamon, és a kismamákkal szoktam konzultálni, hogy az ember kivárja azt a 6 hetes gyermekágyas időszakot, és utána szépen, fokozatosan, lépésről lépésre, építőkockánként építgetve a gyakorlatokat, egy 3-4 hónap alatt azért vissza lehet jutni a... Heti hány kényszenvedés? Ez nem kényszenvedés. Azt szokták mondani, hogy ők nagyon élvezik. Tehát én szerintem a mozgás okozzon már örömet. Tehát ez egy olyan rossz berögződés az emberek agyában, valószínű a tornaórák miatt, hogy ugye most szenvedünk, de közben mutassunk néhány technikát, mert látok itt labdát, ilyen kék henger, mondom, hogy henger, és egyáltalán, hogy hány éves kortól, hány éves korig lehet ezt ajánlani? Már egész fiatalon el lehet kezdeni, tehát gyermekek is tudnak pilatesezni, nyilván nekik más gyakorlatokat ad az ember, és mást vár el tőlük, ők nem tudnak nagyon hosszan koncentrálni, de a fiataloknak is, ugye ők rengeteget ülnek számítógép előtt, nagyon rossz a tartásuk, csak ők még nem élvezik ennek a módszernek az áldásos hatásait, mert ugye még nem fáj. Tehát onnantól kezd el az ember odafigyelni magára, amikor már fájdalom van. Úgyhogy a szénior korosztály is nyugodtan végezheti. Amit látunk most, ez mind jó a derékfájdalomra? Igen. Bocsánat, a derékfájdalom ellen. Igen, a derékfájdalom ellen mindegyik jó. Nagyon-nagyon fontos az erőközpont koncepciója, amivel meg kell ismerkednie mindenkinek, aki pilateszezik, mert akkor jó a derékfájás ellen, hogyha azt végig tudja tartani. Ez önállóan is alkalmazható, vagy mindenképpen egy zárt diétával együtt érdemes alkalmazni? Önállóan is alkalmazható, tehát biztos, hogy feszesedni fog az izomzat és nyúlni fog, de hogyha mellé rakjuk a diétát, azért az úgy sokkal jobb, tehát a kettő az kard-karba öltve hatékony igazán. Milyen eszközökkel használható még ez a technika? Most ugyancsak egy szőnyegen látunk, de tényleg annyi eszközt hoztatok, például az a középkori kínzóeszköz, vagy az a kormánykerék, nem tudom, az mire jó? Az a pilates gyűrű, ami tényleg egy kínzóeszköz, tehát így ránéz nyugodtan.
És azt nem, gondolod, egy kormánykerékedes hát ez olyan, igen, ez egy Forma 1-es ezt például hova kell tenni? Hát foghatod a kezedben, de teheted a lábad közé, de nem vezetünk vele, hanem nyomogatni kell. Ja, értem. De mindezt, bocsánat, most már lépek oda, tudod, hogy állítsalak be, tehát, hogy az ember egyenesen tartja az erőközpontját, az azt jelenti, hogy a hasadat kanalazod befele és fölfele. És nem a karoddal nyomod, hanem az erő innen a törzsből áramlik, áttevődik a karra. Na, ez már alakul. Jó lesz? Igen, jó lesz. Úgy érzem, hogy ez nem a derekamra hat, hanem inkább a mellizomzatra, nem? Meg a karizomzatra. Meg a hasadra. Tehát, hasadra, jól hát akkor én ezt így nézzük meg ezt is próbát. A henger? Hogy ez mire használható. Hát ez nagyon sok mindenre, erre most le lehet ülni, de hogyha mondjuk odaraknám az Erika elé, akkor a hasonfekvésbe, ha két karját rárakja, akkor maga felé tudja húzni, rá tudja rakni a lábát, tehát nagyon sokféle mozdulatot lehet vele végezni. A labdán mutassunk be egy gyakorlatot. A labdán. Jó, arrébb is jó. Gyűrűt. Erika, ha ládrakom, jöhet? Ez milyen gyakorlat lesz? Hát azt még most nem látom, de úgy látom, hogy a válhíthoz készülődik. Eltaláltam? Jó, a labda ugye ez egy instabil felület, tehát mozog az ember lába, feneke, és még az egyensúlyt is fejleszti, nem? Abszolút. Ugye? Tehát ez a koordinációra is nagyon jó hatással Annyit van. röviden, amiket itt láttunk, rendkívül könnyűnek tűnnek. Otthon végezhetők ezek a gyakorlatok magamtól, vagy veszélyeket hordozhat? Hanem szakértők ezekkel csinálnak. Igen, én azt gondolom, hogy tételezzünk fel az emberekről annyi intelligenciát, hogy érzik azt, hogy mi az, ami jó nekik, és mi az, ami fájdalmat okoz. Tehát azt szoktam javasolni, hogy hallgass a tested visszajelzéseire, ez az aranyszabály. Ha valami fáj, nem csinálom, és akkor nem okozok magamnak problémát. Tehát józan észre hallgatva igen lehet. Köszönöm szépen, láthatóan örömmel végzi mindenki. Mi köszönjük, hogy itt lehetünk.